Lassú gárga! No. Köszönöm! Akár garázdaság is lehet, hogyha ezzel valaki lesújt, még akkor is, ha Hungaroceánról van, mondták a rendőrök, úgyhogy ezért nem sújtunk vele, csak tartjuk. Az igaziban sújtunk, tehát a franc se fog garázdaságért börtönbe vonulni egy Hungaroceán csákány miatt. Ha már vonulunk, akkor vonuljunk rendesen, nem? Tehát vagy igazival, vagy bármi egyéb. Bocsánat, ne haragudj. Ach, Fricitől, igen, de a Friciét lefoglalták, nem tudom, meddig akarják még ott őrizgetni, gyanítom jó sokáig, mint ahogy a pajszert is gondolom. Azóta se kaptad vissza. Kell nekik, tehát hiába, én azt látom egyébként, hogy gyakorolnak biztos a rendőrök is, hogy akkor hogy lehet majd ezeket a mocskos uzsorásokat, mert ugye Csányi Sándor Magyarország első számú uzsorása. Köszöntök mindenkit! Köszönöm, hogy eljöttetek! Forogjál borzasztó! Hágica itt fölött forog! Ön a szendvics ember! Gyakorlatilag ez is egy jelkép, csupa jelkép az életünk. Csányi Sándor is majd szendvics ember lesz nem sokára. Előről, hátulról fogják dugni a börtönbe. Az ilyen mocskokat meg különösen valamilyen módon szerzek neki valami nagyfarkú négert, kettőt. És ettől félnek, tehát ezért küzdenek még, hogy ezt ne kelljen, de nem úszhatják meg. A nagyfarkú négert. Ezt meg kell kapniuk. Lehet, hogy örülni. A börtön. És akkor ugye majd énekelheti a börtön ablakában, ahogy szeretné. Hát én köszönöm, hogy eljöttetek. Igazából az a csapat, aki rendszeresen van, az többnyire itt van, néhányan igazoltan távol. Nem is ez a mai napért szól a köszönet, hanem ugye most már több mint egy hónapja nagyon keményen küzdünk Cinege úton, és közben, úgyhogy megmaradt a Cinege út, egy rakás rendezvényt csináltunk, szinte ugyanezekkel az emberekkel. Én azt gondolom, hogy ez egy csodálatos dolog. Nem kell azon sírni állandóan, hogy miért nincsenek többen, bár jó lenne, hogyha így 10 000 lettünk volna. Köszönöm. Meg legalább csak azok itt lettek volna, akiket kilakoltatott ez a mocsok, de teljesen mindegy, minden forradalmat egy maroknyi csapat csinált meg. Olyan emberek, akik nagyon bátrak, olyan emberek, akik nem hagyták magukat elhűíteni a médiától, akik állandóan találkoztak, és épp azt beszélgettük tegnap, hogy mennyi minden új információ lett csak abból, hogy mi itt pár hónapja találkozgatunk. Egy csomó mindent megtudtunk a világról, egymásról, megismertünk sorsokat, olyanokat, amiket ezek a mocskok soha nem ismerhetnek meg, de majd ott benn mesélnek nekik, tehát két szopatás között lesz mesebőve. És akkor most lehet majd nyilatkozni, első számú uzsorás az ATV-ben, hogy miket mond ez a Póka Laci, milyen vulgáris, szólt ez ugye annak idején az Orbán háznál is. Igen, ezekkel nem lehet másképp beszélni. Nem mondhatják, hogy nem próbáltuk meg szépen, hiszen azért 2009 óta folyamatosan nyüstöljük őket, jogilag nyüstöljük őket, felszólításokkal, politikailag, azt tartak ránk. Hát akkor most engem ne kérjenek már arra, hogy szépen beszéljek velük, meg ne törjek be kirakatot, meg jaj, a házánál azért mégse, a nagy lószart mocskok. Ittentől kezdve bármi játszik. Nem kell finomkodnunk. Miért kéne már finomkodnunk? A Juliska néni, akit kiraktak tegnap, meg a Piroska, akit majd holnap raknak ki, meg a Géza bácsi, azokkal kifinomkodik. De rakják őket ki az utcára úgy, ahogy van, pedig becsületes, jóra való emberek. Néhány napja, amikor az Oktogonon nem találtam egyetlen WC-t sem, egész a Deák térig sétáltam, bár akkor is majdnem ekkora szakállam volt, így ahogy voltam. Hát a hajléktalanok előre köszöntek. Szia, jó reggelt! Kinéztek hajléktalannak lazán, és látszott némelyiken, hogy ezek nem olyan hajléktalanok, akik már 10 éve az utcán vannak, és az is látszott rajtuk néhány szóból, hogy ezek az emberek bizony valaha jobb időket éltek. Lehet, hogy pont olyanok voltak, mint mi. Lehet, hogy normális munkahelyük, normális lakásuk volt, és ez nagyon hamar kijön valakitől. Bementem a Marionát szállodába, oda mentem így ebbe a cuccomba a portáshoz, mondom, a WC-t keresem. Hát, így ledöbbent. Az csak a szálló vendégeknek lehet. Oké, mondom, csát, majd meglátjuk a történetet. Miért nem mondtad, akkor csinálja ki? Igen, akár oda is lehetett volna csinálni. Nem, gondoltam, kipróbálom, mit csinálnak a hajléktalanok. Talán
elvégeztem én is a dolgomat. Mert hogy reggel 6 órakor még egyetlen egy nyilvános WC sem volt nyitva, tehát így az ember mit műveljen és mit csináljon. Tehát ha nem gondoskodik az állam, mert hogy az államnak a feladata, hogy minden emberről gondoskodjon, segítse őt, hogy ne kerüljön lehetetlen helyzetbe, hát akkor gondoskodnunk kell magunkról, kezünkbe kell vennünk a sorsunkat, és ezt kezünkbe vettük. Tehát az, hogy ott voltunk, fagyoskodtunk, emlékszem az első képek a Cinege utcából pólóba, ott ücsörgünk és napozunk, most pedig sírva haladt a gatya, és volt hálózsák, és még egy takaró, meg még egy takaró, de még volt három bekészítve magam mellé, meg még volt még egy nadrág a táskában mellettem, még két pulóver, hogyha kellett volna, de azok nem kellettek, úgyhogy úgy sejtem, hogy ilyen mínusz 5-ig lazán el lehet sátorba hálózsákba lenni, mert ebbe a mínusz 1-2-be vagy 0-ba így kibírtuk, és sőt már éjszak egyszer ki is gomboltam a kabátomat, mert annyira jól éreztem magam, de hát ez így benne volt. Tehát ez az egyik, amivel segítünk magunkkal, hogy kiállunk magunkért, és kiállunk egymásért. Az a rengeteg segítség, hogy összejött a WC-re a ára, megkaptuk az utánfutót, hogy ne kelljen területfoglalást fizetni, az, hogy hoztatok meleg kaját, meleg teát, kávét és minden egyebet. Én köszönöm szépen, és ha valakinek a hozzásegítését, a plakátokat és egyéb dolgokat kihagytam volna, akkor ez nem azért van, mert bunkó vagyok, hanem annyi mindent tettetek, hogy már fel sem tudom ezt sorolni. És így fogunk ebből kijutni, hogy mindenki beletesz valamit, ami neki könnyen van, vagy ingyen van, vagy volt, aki odajött és azt mondta, hogy figyelj Laci, holnap tudok segíteni nektek, mert ma nem jött meg a nyugdíjam. Tehát ezek olyan csodálatos dolgok, amiket más emberek soha nem fognak megérteni, de mi már tudjuk, mert tudjuk azt, hogy bármilyen bajból ki tudjuk egymást húzni, és ez lesz a következő irányvonal, hogy egymást meg fogjuk fogni, egymás kezét, és ki fogjuk húzni a szarból. Így van, jó, csukdál, köszönöm szépen. Ez azért nagyon fontos, mert azt meg kell látnunk, hogy rengeteg olyan ember van, aki bár megtehetné, de nem jön közénk, és nem jön segíteni. Rengeteg ilyen volt, így találkoztatok vele. Nyilván ez nem hozhatja azt, hogy nem megyünk az úton, mert akkor mi is ott maradunk a szarba. Én azt gondolom, hogy kezdjük egymást még szorosabb kötelékbe fűzni. Az első, ki fogom tenni hamarosan egy kérdőívet, amit nyilván aki akarja, akarja, aki nem, ahol név, telefonszám, e-mail címet fogok kérni, és azt, hogy melyik rendezvényen vett részt és mit tett, vagy ha nem vett részt, hogyan segített minket, ezzel kapcsolatban tervem van. Nagyon kevesen tudják, hogy mi a tervem ezzel kapcsolatban, és azért, hogy ez a dolog ne is tudodhassunk ki, mert egy kicsit titkos, nem is fogom elmondani. Aki úgy érzik, hogy bízik bennem, hogy ebből valami jól sülhet ki, azt tegye meg. Aki majd a többiekre fog hallgatni, akik azt mondják, hogy vajon a Póka Laci mire gyűjti ezeket, hát az ne küldje el, mert ő vele valószínűleg hátat sem mernék fordítani a barikádon majd, amikor kell. Tehát ezt ki fogom hamarosan tenni. Az a kérésem, hogy utassátok el mindenkinek, magyarázzátok el, hogy ez fontos lehet, és nagyon fontos, hogy akinek nincs Facebookja, de valaha köztünk volt és ismeritek, meg tudjátok érni, akkor őt is valahogyan juttassátok ehhez hozzá. Higgyétek el, jóra fogjuk ezt használni, ebből össze fogunk hozni valamit, de az a minimum, amit összehozunk, hogy egymást, aki ebben részt vesz ebben a harcban aktívan, azt bármi áron meg fogjuk védeni, meg fogjuk segíteni. Tehát valami ilyesmit kell nekünk kialakítani, és higgyétek el, ha ez irányba elmegyünk, és látjuk, hogy főleg egymásért állunk ki, akkor majd elkezdenek egyre többen csatlakozni. Fontos, hogy sűrűn találkozzunk, tehát attól, hogy mondjuk most itt ezt bezárjuk, attól még rendszeresen össze kell futnunk, na de hát ezért radikálisék is tesznek bőven, hiszen pénteken már is lesz rendezvény, de ezekről majd beszélünk. A hideg ellenére nagyon sokan vettünk részt a rendezvényeken, csak a vándortáboron 700-800 ember jött oda beszélgetni, az Oktogonon, ide hozzánk, meg most ugye a Moszkva téren. Ez azért én azt gondolom egy nagyon klassz dolog, pont ezért úgy döntöttünk, hogy a Moszkva marad. Tehát a Moszkva tér marad, ott 2-3 ember bővített, még csak napközben vagyunk, szóljon ezerrel a zene, a rendőrség vigyáz ránk, ha valaki belénk öt, akkor azokat elviszik. Ezek az emberek, ez a 700-800 ember, akik megálltak, akik aláírták, hogy igenis támogatják a követeléseinket, azt ugye gondolom tudjátok, a
végrehajtás leállítása, a teljes eltörlés, a kártalanítás, felelősségre vonás és a forint hitelesek helyzetének a rendezése, tehát ezek tartoznak ide, nem állunk be a megalkuvók sorába, akik megállnának a forinthitosításnál, ami Magyarország újabb hatalmas kirablása lenne, csak most már legálisan is nagyon nehéz ebből valamit kihozni. Ugye a vándortábor és a cinege, tehát ez volt most a két hatalmas lökés, de ugye volt egy-két bankplakátolás, meg ilyenek is, ezekről már úgy nagyon nem is beszélünk, mert ezek mindenképpen megtörténnek. Három helyszín egyszerre. Az azért, én azt gondolom, nagyon komoly, két cinege, meg a vándortábor, és erre volt ember mindig. Tehát mindig össze tudtuk hozni, nem mindig könnyedén, ez azért benne van a dologban, de azért meg lehetett ezt csinálni. És ami nagyon fontos, hogy egy időben a vándortáborral Pécsen és Szolnokon is volt egy-egy rendezvény. És amikor van itt egy rendezvény, megcsinálják Zalaegerszegen is, meg valamikor ők többet is csinálnak, mint mi magunk. Aztán csináltak a múltkor Balassagyarmaton is, Debrecenben is. Tehát ezek azok, amik mindenképpen előre viszik az ügyet, elindul valami. Ugye a házunk kívülben ez a mocsok alelnök a Bankszövetségtől azt mondta, csak a nevemet nem merik kimondani, hogy a Póka Lacira ne hallgassanak. Na hát én azt gondolom, ezt kell megmutatni az embereknek, hogy igenis, kezdjék el nem fizetni. Ez az első és legfontosabb szint az ellenállásban, hogy nem fizetjük a zsuzsolát. Szegeden pedig valaki szerintem a radikálisok ötletére örökbe fogadta az egyik automatát, újból és újból felplakátolja. Baján volt, akkor Baján volt, valaki Szegedet írt, hogy Szegeden volt. Hát, hogy ott is van, de Baján van egy nagyon legyen. Nem csodálkoznék, hogyha nagyon ügyesen, és egyébként meg ugye, hogyha rossz a gyerek, mi csinálunk vele, jól megverjük. Ha véletlen kalapács van a kezünkbe, gyerekek, Istenem, bármi történhet. Ahogy mondtam, minden játszik, és kell is, hogy játszon, mert csak így tudunk ebből kijönni. Amikor újabb és újabb kirakatok fognak összezuhanni és betörni. Az ellenállásunk az nem csak működik, hanem egyre inkább erősödik. Ezt láthatjuk Pajszáros Frici mutatványán is. Ugye először még azt kérte, hogy ne tegyük fel, majd tegyük fel, de ne írjuk ki a nevét. Majd az első komment az volt, hogy gratulálok Frici, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy innentől kezdve ez jól működik. Nagyon örülök neki, hogy nem titokban csinálta. A pénteki OVT-nek az egyik legfontosabb dolg, vagy pontja kellene, hogy legyen egy ingyenes jogsegélyünk. Egy olyan, amikor valaki, aki ilyen bátor tettet csinál, annak ne kelljen ügyvéd után kuncsorogni, és több százezer forintot kifizetni, hanem egy tökös ügyvéd csapat oda megy, és tökös legyen. Tehát nem úgy, hogy beszélgetünk, meg elfogadjuk, hát persze, elkövetted ezt a bűnt, igyekezzünk, hogy minél kevesebbet kapjál, egy nagy lószart. Ne kapjál semennyit, és fizessenek kártérítést a rendőrök. Ugyanis ez egy hazáért tett cselekedet, Magyarországért, a magyar emberekért, akik nem tudnak magukért tenni. Az ellenállásunk tökéletes, nem állunk meg, gyalázzuk tovább a mocskokat, rendszerváltás lesz, és ez most nagyon hamar meg fog történni. Azt látják ezek a mocskok, hogy meg fog történni, csak még egyelőre próbálják menteni a menthetőt, de nincs menthető. Nincs pardon. Ezeknek börtönben kell rohadni. Csányi Sándornak is börtönben kell rohadni, mert mégiscsak ő Magyarország első számú uzsorása. Uzsorás! Hát nem csak uzsorás, ő is gyáva. Tehát most már azért van egy-két gyávánk, a Kövér volt az első, az Orbán nyilván teljesen gyáva, és ez a mocsok is. Hát nézzétek meg, ez az autósor, ez előtte bármikor idejöttünk, soha nem volt itt. Előző este már itt voltak, és azért itt meg kell jegyeznem, hogy itt a rendőrség is gyáva volt. Arról volt szó, hogy ezeket mind el fogják szállítani, és kiteszik a megállni tudós táblát. Hát üzenem, hogy nem tudom, hogy ki volt az, aki ezt meg tudta vétózni, és ki volt az a rendőr, aki nem az alkotmányos jogunk gyakorlása érdekében tette meg a szükséges lépéseket, de jó alaposan szálljon magába. Az a rendőri valószínűleg vezető, szinte biztos, hogy ebben a kerületben, aki nem merte meglépni azt, amit kötelessége megtenni, amikor egy rendezvényt bejelentenek, és úgy jelentjük be, hogy bizony, meg kell, hogy tiltsák ott előtte a parkolást. Az oktogonon miért mernék megtenni? Mert nem lakik ott ez a mocsok. Csak egy bank van ott, hát itt is ezt kellett volna megtenni. Nyilván ennek egyéb oka is van, valószínűleg ebben a Toyotában lehallgató berendezés volt,
de nyugodtan meghallgathatták, hogy hányszor nyalják ki a seggemet, hogy ehhez van kedvük. Nem mert hazajönni, tehát nem láttuk itt Csányi Sándor sem és a családját sem. Jól megszívta, az Orbán haverja szivatta meg, ugye azzal, hogy nekünk le kellett jönnünk csütörtök hajnalban a Cinege útról, rendőri erőszakot alkalmaztak volna, ha nem tesszük meg, azzal ide költöztünk, és kiterjesztettük, hogy tegnap már elmehettünk volna, és jöhetett volna haza a kutyáihoz. Az fontosabb, mint az emberek. Így van pontosan. Hát most, hogy a kutyáim mit értettem, hát lehet ezt az három szép kutyát, vagy lehetett a többit is, most teljesen ami nagyon fontos. Nagyon fontos, hogy egy utat kell találnunk, ugye folyamatosan keressük, hogy merre tovább szeretnénk menni, ezt az utunkat meg fogjuk találni, keresgetjük. Nagyon sok párt keres meg minket is, ugye látjuk, hogy ketten elindultak pártosodás felé. Mindenkinek azt a kérdést teszem fel, aki megkeres, hogy és akkor mit szólnak hozzá, ha folytatnánk az utcai harcot? Hát az azért nem fér bele. Akkor nincs miről beszélnünk, én azt gondolom. Én nem hiszem el, hogy egy párt nem meri megtenni. Ha meg nem meri megtenni, akkor nem az emberek áll ki. Tehát az, hogy valaki bejusson oda 1-2%-kal, és nem tesz az utcán semmit, az semmit nem ér. Az már lehet valami, és ezt üzenem Zsoltnak és Árpádnak is, hogy marad az utcai harc, kőkemény odacsapás, és bejutunk egy kicsit a parlamentbe is. És a parlamentből védjük meg azokat, akik az utcán keményen kiállnak az emberekért. Azt csak szeretném nektek jelezni, megállunk. Nem mi? Szóljál majd, ha megálljunk, hogy azért bármelyik parlamenti képviselő bármikor bejöhetett volna a Fricihez, vagy hozzám is. Neki ehhez joga van. Bemutatja az igazolványát, több joga van, mint egy ügyvédnek. Nyugodtan bejöhetett volna hozzánk beszélgetni. Hányan jöttek be szerintetek? Senki. Így van. Tehát ilyeneket mi nem fogunk támogatni. Amikor fröcsögnek, hogy ez így nem jó, fröcsögnek, hogy ezek mocskok, de amikor tenni kellene, akkor nem tesznek. Hallottuk a médiában, hogy oda fogják magukat láncolni a bankokhoz, mi mentünk oda a bankokhoz. Ja. Gyerekek, mi lesz itt? Hát ilyeneket én azt gondolom nekünk nem kell támogatni. Nézzük meg, hogy akik most oda tartanak, persze mindenki oda szavaz, ahova akar, mondjuk inkább az én véleményemet mondom, hogy azok, akik most oda tartanak, hát ha tudnak valamit mutatni, valami olyat, amit az emberekért tesznek. Miben nem jutnak? Be nem jutnak.